Shadavarotanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Puraya Vedi Ramayane Shaiva Purane Bharate Tatnam Athavante Chamakrishna Harishavatadiyate Mukam Guru Devachanam So we're reading from Srimad Bhagavatam, where we left off the same verses as last week. This is Canto 10, Chapter 52, texts 16 to 17. Bhagavan api Govinda. A Srimad Bhagavatamból olvasunk, 10-ének 52. fejezet, 16-17-es vers. Bhagavan api Govinda upayeme kurudvaha vaidharbhyam bhishmakam sutam shriyo matram swayam vade pramacha tadasaragya salvadims chaija prakshagam pashyatan sarvalokanam tarkshaputra sudham iva. O hero among the Kurus, the Supreme Lord himself, Govinda, married Bhishmaka's daughter, Vaidarbhi, who was a direct expansion of the goddess of fortune. The Lord did this by her desire, and in the process he beat down Shalva and other kings who took Shishupal's side. Indeed, as everyone watched, Sri Krishna took Rukmini, just as Garuda boldly stole nectar from the demigods. Ókoruk hőse, a legfelsőbb úr Govinda Bhishmaka lányát, Vaidarbhit vette el, aki a szerencse istennőjének közvetlen kiterjedése volt. A leány kívánságára tette ezt, és közben legyőzte Salvát és a többi királyt, akik Sisupál oldalán álltak. Bizony mindenki szeme láttára Sri Krishna úgy vitte magával Rukminit, ahogyan Garuda ragadta el merészen a nektárt a félistenektől. Gauragraganya gana gotra galoruharam Gauranga gudatama gopyada kolpa vriksham Gopala gadaratidam yati singha gora govinda deshi kavadam satatam namami. So, last week we summarized a little bit of this chapter. A múlt héten kicsit összefoglaltuk ezt a fejezetet. And how the first part of the chapter speaks about Krishna and Balaram running away as if in fear from Arról beszéltünk, hogy Krishna és Balaram, mint hogyha félnének, úgy szaladnak el, úgy menekülnek el. How they went to Dwarka. És hogy hogyan mentek el Dvárakába. And how Krishna received a message from Rukmini, which she was asking him
take her as his wife. És arról beszéltünk, hogy hogyan kapott Krishna egy üzenetet Rukminitól, aki arra kérte őt, hogy fogadja el őt feleségének. So I chose these verses, these two verses, because they're packed full of very deep purport. Azért ezt a két verset választottam, mert nagyon mély jelentéssel vannak tele. And as we mentioned in our last session, why does Sukadeva Goswami say, Bhagavan api Govinda? És ahogy az előző alkalommal beszéltünk erről, miért mondja a Sukadeva Goswami, hogy Bhagavan api Govinda? That it was Govinda, Krishna, who married Rukmini. Hogy Govinda, Krishna volt az, aki elvette Rukminit. I don't know if we explained this subject before, but Gaudiya Vaishnavas, they say that Krishna never leaves Vrindavan. Nem tudom, beszéltünk-e mindenről korábban. Erről beszéltünk biztos, hogy Gaudiya Vaishnavák azt mondják, hogy Krishna sohasem hagyja el Vrindavanát. Vrindavana parityaga padikam nagachati. He never even takes one step outside of Vrindavan. Egyetlen lépés sem tesz Vrindavanon kívül. So Bhakti Raj Prabhu, is that true? Yeah. He never leaves Vrindavan. Yeah, I think so. Okay. Akkor ez igaz? Sohasem hagyja el Vrindavant? I read a book Szerint igaz. that I got from some of you people a long time ago. I read a book. De olvastam egy könyvet egy ideje, amit tőletek kaptam, ettől a népségtől. Called Krishna book. Az a cím, hogy Krishna könyv. And in there it speaks about how this fellow named Akrura came to Vrindavan and he took Krishna away from Vrindavan. És ebben a könyvben arról is szó van, hogy jött ez a fickó Akrura, és elvitte Krishnát Vrindavanából. Krishna went to Mathura, and now we're reading in this chapter how Krishna went to Dwarka. Krishna elment Vrindavanából Mathurába, és most ebben a fejezetben azt olvassuk, hogy Mathurából pedig Dvárakába. So Bhakti Raj, what do you say? Mit mondasz erre? You disagree with Srila Prabhupada? Nem értesz egyet Srila Prabhupádával? I agree with him. Okay. What do you say then? Krishna never leaves Vrindavan, but he leaves Vrindavan. Krishna nem hagyja el sose Vrindavanát, de látjuk, hogy elhagyja Vrindavanát. You don't know. Very difficult question, huh? Nehéz kérdés. Can anybody say? Van, aki tud erre válaszolni? Egy kiterjedésen hagyják Vrindávant. Only an expansion of him leaves Vrindavan. This is what our Goswamis teach. Ezt tanítják a Goswamiai. That Nandanandan Krishna, Swayam Rup Govinda, he never leaves Vrindavan. Azt, hogy Nandanandan Krishna, Swayam Rupa Govinda sohasem hagyja el Vrindavanát. When he seems to leave, that's his Vasudeva expansion. Amikor úgy tűnik, hogy elmegy, az a Vasudeva And he kiterjedése. appears to be the son of Vasudeva and Devaki. És Vasudeva és Devaki fiának tűnik. And he goes to Dwarka and he does all these things. But Krishna never leaves Vrindavan. És elmegy Dvárakába, mindenféle dolgot csinál, de maga Krishna nem hagyja el Vrindavanát. Once we gave a seminar for 5 days and we spoke about 4 different explanations of how Krishna never leaves Vrindavan. Egyszer tartottunk egy szemináriumot 5 napon keresztül, és azt magyaráztuk az 5 nap alatt azt a 4 okot, ahogyan el lehet magyarázni azt, hogy hogyan nem hagyja el Krishna soha Vrindavanát. It's a big subject. Ez egy nagy téma. Some say that he's hiding in the bushes. Van, aki azt mondja, hogy a bokrok között And just watching the gopis to see what they're going to do. és figyeli a gópikat, hogy mit fognak csinálni. Others say that when Krishna seemed to leave Vrindavan, it was just Vasudeva's expansion. Mások azt mondják, hogy amikor úgy tűnik, hogy Krishna elmegy Vrindavanából, ez csak a Vasudev kiterjedése volt. And the Nandanandan Krishna, Swayam Rupa Govinda, entered the heart of Radharani and hid in the heart of Radha. És Nandanandan Krishna, Swayam Rupa Govinda Krishna, ő beléphet Radharani szívébe és ott rejtőzködik. And when that happened, suddenly Braj Lila became Navadvip Lila. És amikor ezt tette, akkor hirtelen a Braj-lilából Navadvip Lila lett. And Krishna became Chaitanya Mahaprabhu. Krishnából pedig Chaitanya Mahaprabhu.
So it's a great mystery which before the time of our Goswamis, no one could really explain. Ez egy nagy rejtély, amit a Goswamiaink előtt senki nem tudott elmagyarázni. And these two verses in this 52nd chapter, if you unpack these verses, you'll find the entire Lalita Madhava, you'll find Brihad Bhagavatamrita, many explanations of our Goswamis. Ha ezt a két verset kicsit kibontjuk, akkor megtaláljuk benne az egész Lalita Madhavát és az egész Brihad Bhagavatamritát. These are very important verses. Nagyon fontos versek. And in particular, there's 5 words in these verses, these 2 verses that are very important. És 5 szó különösképpen fontos, nagyon fontos ebben a két versben. Which give us some clue. Ez az 5 szó ilyen nyomokat hajt. Bhagavanapi Govinda. It was Govinda Krishna who married Rukmini. Govinda, Krishna volt az, aki elvette Rukminit. Now wait a minute, I'm getting a headache. We just went to this whole thing that Krishna never leaves Vrindavan. Na várjunk csak, most megfájdult a fejem. Most magyaráztuk el, hogy Krishna sohasem megy el Vrindavanából. But here it's saying that it's not just Bhagavan, Vasudeva, but it's Govinda, Krishna who married Rukmini. De itt meg éppen arról van szó, hogy nem csak hogy Bhagavan, hanem Krishna, Govinda volt az, aki Rukminit feleségül vette. Before Sanatana Goswami, Jiva Goswami, no one could understand the meaning of this. Sanatana Goswami és Jiva Goswami előtt senki nem értette ennek a jelentését. No one even stopped to think of this as an answer or some point of this. Még arra sem gondoltak, hogy ezt el kellene magyarázni. The second thing in this verse Második dolog ebben a versben. is it addresses Rukmini as Sriyo Matram. Az az, hogy Rukminit Sriyo Matrának nevezi. She's the plenary expansion of the goddess of fortune. A teljes értékű kiterjedése a szerencse istennőjének. So in our last session, we spoke some things from Jiva Goswami's Laghu Vaishnava Toshini. Az előző alkalommal beszéltünk valamit a Laghu Vaishnava Toshaniából Jiva Goswaminak, And he quotes the Kartik Mahatmya section of the Padma Purana. aki a Padma Purana Kartik Mahatmya részéből idéz. Kaishore Gopakanyasta Yovane Rajakanyakaha, which says that in his childhood, Krishna enjoyed with the daughters of the cowherd men. Ahol az van, hogy gyermekkorában Krishna a tehénpásztoroknak a lányaival élvezett. And in his adolescence, he enjoyed with the daughters of the kings. Serdülőkorában pedig a királylányokkal. Srimad Skanda Purana also says, Skanda Purana azt mondja, Rukmini Rukmini Dwaravatyam tu Radha Vrindavane Vane. That Rukmini in Dwarka is what Radha is in Vrindavan. Hogy Rukmini Dvárakában az, aki Radha Vrindavanában. Okay. And Jiva Goswami explains, Jiva Goswami pedig elmagyarázza, Sriyo Matram Amsamuti Bedam iti yavat. That Rukmini, that the Sriyo Matram, the meaning of this is that Rukmini is actually the form of a gopi. Hogy a jelentése ennek az valójában, hogy Rukmini gopi. And he says that another meaning is that Sriyo Matram can mean that Rukmini is an expansion of Radha, who's the chief gopi. A Sriyo Matramnak a másik jelentése pedig az, hogy Rukmini a fő gópinak, Srimati Radharaninak a kiterjedése. So that was from our last session. Ez volt az előző alkalomból. And in our last session we mentioned how there was regularly messages coming from Mathura, later Dwarka, to the residents of Vrindavan. Arról is beszéltünk korábban, hogy rendszeresen váltottak üzenetet Mathura és Vrindavan lakosai. Long before CNN, the
news was there, and these Brahmins were coming and speaking the news to Nanda and Yashoda and others. A CNN-nél sokkal korábban hírt váltottak mindig a brahmanás segítségével, akik jöttek Mathurába. And on one occasion they told the Nanda Maharaj that Krishna, he defeated Jarasandha. Volt egy alkalom, amikor elmondták Nanda Maharajnak, hogy Krishna legyőzte Jarasandhát. Nanda Maharaj was very happy, he had a big festival. Nanda Maharaj nagyon örült, nagy ünnepet csaptak. And then they told him in kind of a hidden way, és egy ilyen nem teljesen egyenes módon elmondták neki. The latest news is after he defeated Jarasandha, Krishna went to the country of Vidarbha. Az az volt, hogy Jarasandha legyőzése után Krishna elment Vidarbha királyának országába. Nanda Maharaj said, why did he go so far away to that place? What's the necessity? Nanda Maharaj rákérdezett, hogy miért ment olyan messzire, mi szükség van erre? And then those messengers, they said there were two kings. És a hírvívői azt mondták, hogy volt két király, Krata and Kashiki, and they sent a message to Krishna. Krata és Kashiki, akik üzenetet küldtek Krishnának. And then in our last session, we also began to hear from a conversation between Purnamasi and Narad Muni. A legutolsó szangán Purnamasiról és Narada Muniról kezdtünk hallani. And Purnamasi, she told Narad Muni, I heard that Krishna, he's left Mathura. És Purnamasi azt mondta Narada Muninak, hogy hallottam, hogy Krishna elhagyta Mathurát. And Narad Muni said, yes, there was this uncivilized king, Kalayavana. Narada Muni pedig mondta neki, hogy igen, elment, volt ez a nagyon civilizálatlan király Kalayavana. He had a boon from Lord Shiva, aki áldást kapott az Úr Shivától, that no resident of Mathura could kill him. Hogy egyik mathurai lakos sem lesz képes megölni őt. And so Krishna arranged that he would be killed by the fire emanating from King Muchukunda's eyes. Így Krishna elrendezte, hogy Muchukunda király szeméből kijövő tűz ölje majd meg. Okay, we're still catching up with last week. And then Purnamasi, she began to lament to Narad Muni. És így még mindig az előző hétről beszélünk, amikor előző alkalom volt. It's so Purnamasi elkezdett panaszkodni Narada Muninak. It's so bad, Krishna left Vrindavan. Ugye ez milyen rossz, hogy Krishna elhagyta Vrindavant. He left Chandravali. Elhagyta Chandravali. And Radharani became so disturbed, Radharani committed suicide. És Radharánit ez annyira zavarta, hogy hát öngyilkos lett. And poor Chandravali. És szegény Chandravali. Krishna's gone. Krishna elment. Her sister cousin, Radharani, has committed suicide. Az unokatestvére Radharani öngyilkos lett. And then Narad Muni asked, he said, oh, is Chandravali still lamenting for Krishna? És Narada Muni rákérdezett, hogy Chandravali még mindig sír Krishna után. And Purnamasi replied, És Purnamasi így válaszolt. Atakim yadiyam bandhu vatsala Rukmini. Yes, she said, she's still lamenting, but Rukmini is very affectionate to her relatives. És az volt a válasz, hogy igen, még mindig kesereg, Rukmini viszont nagyon szeretetteljesen bánik a rokonaival. Purnamasi is speaking about Chandravali, Purnamasi Chandravaliról beszél, but she calls her Rukmini. de Rukmininek nevezi. And Narad Muni says, És Narada Muni azt mondja, Kiniyam Rukmini Niti Vishabhita. Who gave her the name Rukmini? ki adta neki a Rukmini nevet? And Purnamasi said it was the father of Rukmi. Rukmi apja, mondta neki Purnamasi. This is where we finished our last session. Itt fejeztük be múltkor. So this is a very difficult, very, very esoteric subject. Ez egy nagyon nehéz és ezoterikus téma. If we don't understand this, however, then we can't really understand the conclusion of what our Goswamis say about how Krishna really never leaves Vrindavan. Viszont ha nem beszélünk róla,
akkor nem fogjuk tudni megérteni azt a végkövetkeztetést, amit a Goswamiaink magyaráznak el nekünk arról, hogy hogyan van az, hogy Krishna nem hagyta el soha Vrindavanát. So, my humble perspective is that it's based on these two verses that we're reading today from the Bhagavatam. Az én alázatos megközelítésemből én azt mondanám, hogy ezen a két Bhagavatam vers, amit ma olvastunk, ezen alapul. 3 points in these verses. 3 ponton ezekből a versekből, I mentioned 2. amiből 2-t említettünk eddig. Bhagavanapi Govinda, it was directly Govinda who married Rukmini. Hogy Bhagavanapi Govinda, hogy közvetlenül Govinda volt, aki elvette feleségül Rukminit. And Rukmini is Sri Matram, she's a manifestation of the gopis. És hogy Rukmini és Sri Matram a gopik kiteljetése. And another thing which the Bhagavatam mentions, és a harmadik dolog, amit a Bhagavatam említ, that Pashyatam Sarvalokanam Tarkshaputra Sudam Eva. That Pashyatam Sarvalokanam, while everybody there was watching. Pashyatam Sarvalokanam, amíg mindenki nézte ezt, mindenki szeme láttával. Tarkshaputra Sudam Eva. That the son of Tarksha, who's the son of Tarksha, is Garuda. Tarksha putra, vagyis Garuda, Tarksha fia. That Krishna took Rukmini just as Garuda stole the nectar from the demigods. Krishna úgy vitte el Rukminit, mint ahogy Garuda ellopta a nektárt a félistenektől. So 3 points in this verse. Tehát 3 dolog van ebben a versben. Bhagavaniti Govinda, it's Krishna directly who married Rukmini. Bhagavanapi Govinda, hogy közvetlenül Krishna vette el Rukminit. Sri Matram, that Rukmini is an expansion of Radha. Hogy Sri Matram, Rukmini Radha kiterjedése. Pashyatam Sarvalokanam Tarkshaputra Sudam Eva. And Krishna stole her just as Garuda steals nectar. Pashyatam Sarvalokanam Tarkshaputra Sudamiva, hogy Krishna úgy lopta el őt, mint ahogy Garuda nektárt lop. So when Purnamasi began lamenting about poor Chandravali, she revealed to Narad Muni that now Chandravali is known as Rukmini. Amikor Purnamasi keseregni kezdett Narada Muninak szegény Chandravaliról, akkor Chandrávalit Rukmininek nevezte. Azt mondta, hogy ezt most őt úgy hívják. And Narad Muni at that time, Rupa Goswami, Lalita Madhava says, he's thinking to himself. És Rupa Goswami a Lalita Madhavában azt mondta, hogy Narada Muni ekkor ezt gondolta magában. And then Narad Muni says, És utána ezt mondta. Nan etat pura braja ramanya samanya tattva. He says, Nanu eta, is it not so? Is it not true? Nem lenne igaz? That Pura Braja Ramana Samana Tattva, that these beautiful girls of Braj hogy Brajának ezek a gyönyörű lányai have now become the queens of Dwarka. most Dváraka királynőivé lettek. Directly. Now this is, you get a big headache from this. Közvetlenül. Ha ebbe belegondolsz, akkor megfájdul a fejed. Because our Goswamis have said that Krishna never leaves Madhava. It's Vasudeva who leaves. Mert a Goswamiaink ugye azt mondták, hogy Krishna sohasem hagyja el Vrindavanát, hanem csak Vasudev megy el. Just as Krishna expands himself as Vasudeva, also Radharani expands herself as the queens and later the Lakshmis. És ugyanúgy, ahogy Krishna kiterjeszti magát, mint Vasudev, ugyanúgy Srimati Radharani is kiterjeszti magát, mint a királynők, és később, mint a szerencseistennők. But now he's saying that directly that the gopis have become the queens of Dwarka. De most azt mondja, hogy a gópik közvetlenül Dváraka királynőivé lettek. He says, Yoga Mayaiva Viprayoge Pi Priyasanga Sukha Sangamanaya. That Yoga Maya, she transformed them. They're not expansions, they're directly, Yoga Maya directly transformed them into the queens of Dwarka. Tehát nem kiterjedések,
hanem Jogamája közvetlenül átalakította őket Dvárakai királynőké. It's a lot to digest. Ezt meg kell emészteni. But Rupa Goswami said the same thing. He says the same thing twice in Lalita Madhava. De Rupa Goswami ugyanezt mondja kétszer is a Lalita Madhavában. Right now, we've been reading from the fifth act of Lalita Madhava. Eddig a Lalita Madhav 5. jelenetéből olvastunk. But previously, in the first act, Rupa Goswami quotes Gargi, the daughter of Gargamuni. Rupa Goswami Gargit, Gargamuni lányát idézi. And it's Gargi, she says, Sudama etad mahuta jam, that I've heard previously from my father. És azt mondja Gargi, hogy korábban hallottam az édesapámtól, that although the gopis, the Dwarka queens, are generally considered to be expansions of the gopis, the Dwarka queens are considered to be hogy expansions. a dvárakai királynőket általában a gópi kiterjedéseinek tekintik. He says, but now we understand that by Yoga Maya, by the Yoga Maya potency, each gopi is identical with a specific queen. De most megértjük, hogy Jogamája segítségével minden egyes gópi azonos egy-egy királynővel. She says, Prakasam nunam go adanari go him chanda ali pahudinam uvaho vima a nivahi do. That each pair, each gopi and queen is a single person in a single form. Hogy minden pár, vagyis egy gópi és egy királynő, egyetlen gópi, egyetlen formában. So, Purnamasi is lamenting. Purnamasi kesereg. What is going to happen to Chandravali Rukmini? Mi fog történni Chandravali Rukminivel? And this Sishupal, he wants to marry Rukmini. Sisupál el akarja venni Rukminit feleségül. And Purnamasi told Narad Muni that Sishupal, he sent a love letter to Rukmini. És Purnamasi elmeséli Narada Muninak, hogy Sisupál szerelmes levelet küldött Rukmininek. It was a nice poetic love letter. Nagyon szép költői levél. Pranayo damagosha nandane Sishupali tava yavonchanite Naradeva vare shutashravo Hridayanandi gune vijimbatam. The pranaya damagosha nandane, you should give your love to the son of Damagosh, Sishupal. Add a szeretetedet Damagos fiának, Sisupálnak. Yeah? May your love for him awaken. Bárcsak felébredne benned a szeretet iránta. So Rukmini, she got that letter. Rukmini megkapta ezt a levelet. She hardly touched it. Alig érintette meg. She just changed 5 words and sent the same letter back, only with 5 words different. És 5 szót kicsit kijavított, és visszaküldte a levelet úgy. Pranaya is the first word of the original letter. Pranaya, ami az első szava volt a levélnek eredetileg. Sishupal wrote, Pranaya Damagosha Nandane. Sisupál ezt írta, Pranaya Damagosha Nandane. And Rukmini wrote back, Pranaya Mamagosha Nandane. Rukmini így írt vissza, Pranaya Mamagosha. I have fallen in love with a Gosha, with a cowherd boy. Én már szerelembe estem egy tehénpásztor fiúval. And he's a supreme personality of Godhead himself. És ő maga az Istenség legfelsőbb személyisége. And when Sishupal, he wrote, Hridayanandi gune vijimbatam, may you, this Damagosh, the Sishupal is the son of Damagosh, whose great qualities inspire his father. És ahol Sisupál úgy írta, hogy ennek a Damagós fiának, Sisupálnak, akinek nagyon jó tulajdonságai vannak.
she wrote back that Padadeva Vare Drutashralo Hridayanandi Guni Vijambatan. That when I hear about the qualities of this cowherd boy, my heart becomes full of ecstasy. És ennek a Sisupának a tulajdonságai örömet okoznak az apukájának, de ezt úgy változtatta meg Rukmini, hogy amikor hallok ennek a fiatal tehénpásztor fiúnak a tulajdonságairól, az nagy örömet okoz a szívemnek. Very high class romance. Nagyon klasszikus, magas, előkelő románc. When Srila saw this letter, he wasn't very happy. Amikor Sisupán meglátta ezt a levelet, nem örült neki. And he was a little worried that this Goshanandana, that this Krishna might come to try to kidnap Rukmini. És kicsit aggódott, ez a Goshanandana, ez a Krishna, lehet, hogy eljön, hogy elvigye Rukminit. So he called together all of his buddies, which are a bunch of demoniac kings. Ezért aztán összehívta a haverjait, akik egy csomó You come to démonikus me, királyok the kingdom voltak. of Vidarbha, Kundina, the city there. Vidarbha királya Kundinában. So meanwhile, then Rukmini, she wrote a letter to Krishna. És időközben Rukmini levelet írt Krishnának. Would you like to hear what Rukmini wrote to Krishna? Szeretnétek hallani, hogy mit írt neki? Achiram nirasya rasitai patipaksham rajahangsa nikuramban Krishna gana swamritai strishitam chandrakavatim sincha. O dark cloud Krishna. Ó sötét felhő Krishna. With the sound of your thunder. A mennydörgésed hangjával. Please chase away these enemy Rajahangsa swans. The enemy Rajahangsa swans. Kérlek, üzd el a Rajahangsa hattyú ellenségeket. See, Rajahangsa swans, they're big swans and they're afraid of thunder. Ezek a Rajahangsa hattyúk, ezek nagyon nagyok, és félnek a mennydörgéstől. It's a play on words also, because there's all these Raja, all these kings who are coming to try to marry Rukmini to Sishupa. De ugyanakkor ez egy szójáték is, mert ezek a rádzsák, ugye a Rajahangszából, ezek a királyok mind jönnek, hogy na majd ők segítenek Sisupának elvenni Rukminit. So, my dear dark cloud Krishna, Kedves sötét felhőm Krishnám, with the sound of your thunder, drive away these enemy Rajahangsa swans. Üzd el a mennydörgő hangoddal ezeket a Rajahangsa hattyú királyokat. And Trishitam Chandrakavatim Sincha. You please sprinkle the rain, the nectar rain of your water on the very thirsty Chandrakavati bird. És zápolz a kegyedet erre a nagyon szomjas Chandrakavati madárra. So Chandrakavati bird is a bird, amazing bird, spoken of in the Vedic literatures. It won't drink. Ez a Chandrakavati madár csodálatos jelenség, aki nem iszik semmit. It's very particular. The only water it'll drink is water coming from the rain cloud. Csak az esőfelhőből egyenesen jövő vizet. And even if that same rain cloud hits the bird with a bolt of lightning, és hogyha ugyanez az esőfelhő egy villámcsapással sújtja ezt a madarat, or doesn't give water to that bird is so faithful to the rain cloud, it's just waiting for the mercy. Vagy nem ad vizet ennek a madárnak, ez a madárka csak vár, és csak ennek az esőfelhőnek a kegyére vár. So that Chandrakavati bird is Rukmini. Ez a Chandrakavati madár, ez Rukmini, ugye? So Krishna got that message. Krishna megkapta ezt az üzenetet. And Krishna wrote back. He changed a few words in the letter and sent it back. Krishna is megváltoztatott egy pár szót a levélben és visszaküldte. Nikila sikinirnayana pi sukani jatjasi patangihi ramayati Krishna sugano Vrindavana gandinir eva. The letter we wrote back said,
the black cloud of Krishna. A levél, amit visszaküldött, így szólt. Krishna fekete felhője. It gives happiness to the Sikini birds. Ő a szikini madaraknak. The Sikini birds who glance at him from the corners of their eyes. Akik a szemük sarkából pillantanak rá. The Sikini birds who are the residents of Vrindavan. A szikini madarak Vrindavan lakosai. In other words, Krishna wrote back and said, Krishna's not interested in any other ladies. Más szóval Krishna visszaírt, hogy nem érdekli Krishnát semmilyen más hölgy. Krishna's only interested in the gopis of Vrindavan. Csak a vrindavani gópik. And Purnamasi then, she's telling us to Narad Muni about these letters. És Purnamasi, aki meséli ezeket Narada Muninak így a levelek alapján. And she said, Krishna doesn't know that Rukmini is Chandravali. Azt mondja, hogy hát Krishna nem is érti, hogy Rukmini ő Chandravali. Nobody knew that. Rukmini, he hid that from everyone. És senki nem tudta, Rukmini ezt mindenkitől elrejtette. But then why did Krishna go to Vidarbha? Akkor miért ment Krishna el Vidarbhába? Because these two kings, Krata and Kaushika, invited him. Mert Krata és Kaushika, ez a két király meghívta őt. Previously, Lord Brahma instructed those two kings Korábban az Úr Brahma azt az utasítást adta ezeknek a királyoknak, that you should crown Krishna as the king of the world. hogy koronázzák meg Krishnát a világ királyává. And those two kings, Krata and Kaushiki, actually, they were feeling sorry for Rukmini. És ez a két király, Krata és Kaushiki igazából sajnálta, vagy megsajnálta Rukminit. And they wanted Krishna to marry her. És azt akarták, hogy Krishna vegye le előtt. So when Krishna came into Vidarbha, those two kings, they said, actually, Krishna, our real reason is, you got to marry this poor girl. Amikor tehát Krishna megérkezett Vidarbhába, akkor ez a két király mondta neki, hogy hát igazából Krishna muszáj, hogy elvedd ezt. You have to defeat all these rascal kings. Le kell győznöd ezeket a királyokat, And ezeket take a her gazdiszkókat, és elvinned őt. So Krishna told those kings, okay, I'll kidnap her. Krishna mondta a királyoknak, jó, elrabolom. And so meanwhile, Rukmini, she thinks she's gotten this letter from Krishna that no, I won't accept anyone except the gopis. Időközben ugye Rukmini megkapta ezt a levelet Krishnától, hogy én senki más nem fogadok el, csak a gópikat. And meanwhile, her wedding is all arranged. És az esküvője pedig teljesen el van rendezve. To this rascal Shishupal. Hogy hozzámenjen Shishupal. And they have a nice wedding dress for her and everything. És ott van, már megvan neki a szép esküvői ruhája, stb. And the fire yagi was ready, all the kings were ready, the wedding is going on. Készen van a tűzáldozat, ott van az összes király, jön az esküvő. Rukmini, to use an expression in America, she was kind of freaking out. Rukmini, hogy egy amerikai kifejezést használjunk, teljesen kibukott. So Rukmini, they finally came to take her, to escort her to the marriage ceremony. Rukmini. To escort her. Yeah. They came with her. They came to. Végül jöttek, hogy elkísérjék Rukminit az esküvői szertartásra. And Rukmini, she said, it's the tradition of the family here that before the girl the bride is married, that she should go to the temple and offer obeisances to the goddess Parvati, Durga. És akkor Rukmini azt mondta, hogy ez egy családi hagyomány, hogy a hölgyek mielőtt férjhez mennek, elmennek a templomba Parvatihoz, Durga Devihez. And there was a huge fire yagi going on for the wedding inside the Durga temple. És a Durga templomban egy hatalmas tűzáldozat folyt az esküvő alkalmából. So Rupa Goswami says it was at that time that Krishna arrived with a friend. Rupa Goswami azt mondja, hogy ekkor érkezett meg Krishna egy barátjával. Who is his friend that's with him? És ki a barátja, aki vele van? His name is Suparna. Suparnának hívják. Do you know who Suparna is? Ismeritek, hogy Suparna nevét? You've never heard of Suparna? Nem hallottatok róla? He's known by different names. Különböző nevei vannak.
Another meaning of Suparna is Garuda. A másik neve Garuda. Krishna arrived there with Garuda. Krishna Garudával érkezett. Bhagavan iti Govinda. That direct Krishna. Bhagavan iti Govinda. Ez a Krishna, aki közvetlenül Krishna. Is directly marrying the expansion of Radharani Chandravali. Aki el fogja venni Rukminit, aki közvetlenül Chandravali. And this verse today, these two verses are mentioning also Garuda, the Bhagavatam. No one else is picking up on this, but Rupa Goswami's unpacked it. És ez a vers is említi Garuda nevét. So the two kings, Észre, vagy nem beszélt róla, csak Rupa Goswami. those two kings, they asked Krishna, you please marry Rukmini, you please kidnap her. Szóval ez a két király kérte Krishnát, hogy vedd el Rukminit, rabold előtt. Rukmini's wedding day, she's going to the temple of Durga. Rukmini az esküvője napján megy a templomba. And Krishna's there with Garuda. És Krishna ott van Garudával. This is mentioned in the Bhagavatam version. Rupa Goswami unpacks this. Tehát ez itt van ebben a Bhagavatam versben, Garuda neve, és Rupa Goswami ezt itt kibontja. And Krishna says, hey Suparna, what are we going to do? We're supposed to kidnap this girl, but look, Rukmini has so many guards all over the place. Krishna azt mondja, figyelj Suparna, mit fogunk itt csinálni? Annyi királlyal körbevette Rukminit. How are we going to get inside? Hogy fogunk bemenni? We'll have to disguise ourselves. El kell, állatot kell ölteni, vagy hogy And mondják, so áruhát. they dressed up as dancers. Ezért táncosnak öltöztek. And Krishna, he told Garuda, I was dancing like this a lot in my youth in Vrindavan. Now this skill has come to, it's being put to some good use. Mondta Krishna, hogy fiatal koromban Vrindávamban sokat táncoltam, úgyhogy ezt a képességemet most jó hasznomba tudom fordítani. In the meanwhile, Chandravali is going, she has a girlfriend with her named Madhavi. Ez most jól fog jönni. Közben Chandravali megy egy barátnőjével, akit Madhavinak hívnak. And she said, hey Madhavi, I heard that my brother Rukmini, he's got the Brahmins performing a yajna. Én Madhavi, azt hallottam, hogy a bátyám Rukmi a brahmanákkal ilyen jagját végeztek. And they have a lake, a huge lake, just out of ghee. És hatalmas tó, tehát egy ghee tó van, annyi ghee van, mint egy nagy tó. They're offering 10 million oblations ghee to goddess Bhadrakali. És Bhadrakali istennőnek 10 millió alkalommal ajánlanak ghee-t. And at that time, Chandravali Rukmini, she begins to lament. És ekkor Chandravali Rukmini keseregni kezd. Sanamihaya Bratustasya Pratipavidaita. She said that now my brother has become my enemy. A fivérem az ellenségemmé vált. The auspicious goddess Durga, she ignores me. A kedvező istennő Durga elhanyagol. My beloved Krishna has forgotten me completely. Szeretett Krishnán pedig teljesen megfeledkezett rólam. Everything is against me. Minden ellenem van. So then Chandravali, she begins to offer some prayer to Durga. Chandravali imádkozik ez Durgához. My dear goddess, since my childhood I've always worshipped you. Kedves Istennőm, gyermekkorom óta imádlak téged. Is that true? Ez igaz? Isn't it? The gopis also, who are they worshipping? És ez igaz, nem? Mert a gópik is kit imádnak? They're worshipping Katyayani, they're in Katyayani Vrata, there's Durga. Katyayani Dévit imádják, aki Durga. So, my dear Durga, I've worshipped you since my childhood. Now please give me your mercy. Kedves Durga Dévi, gyermekkorom óta imádlak, kérlek add a kegyedet most. Direct me to the path that will lead to Krishna.
kérlek vezess azon az úton, amelyik Krishna felé fog vezetni. And then Chandravali, she told Madhavi that you should go and pray to the goddess here. I'm going to circumambulate the fire. És aztán azt mondja Chandravali Madhavinak, hogy menjél imádkozzál, én meg körbejárom a tüzet. And at that time, Suparna, Garuda, and Krishna entered. És akkor bejött Suparna, Garuda és Krishna. And ladies, please forgive me, but men, they have this kind of thing, you know, they have a certain behavior. Hölgyek, elnézést kérek, de a férfiaknak van ez a fajta viselkedése. Garuda's there with Krishna. Garuda kind of puts his elbow on Krishna's and says, wow, look at her. Man, she's beautiful. Garuda oldalba löki Krishnát, hogy nézd meg, micsoda szépség. Men are all alike. A férfiak mind ilyenek, ne bánjátok. And he points at Rukmini Chandravali. És Chandravali-ra, Rukminire mutat. And Krishna, he tells Garuda, És Krishna azt válaszolja Garudának, Sake Bhavatu, my dear friend, yeah, it's true, she's really beautiful. hogy kedves barátom, igen, tényleg valóban But gyönyörű. Kimetena, who cares? De kit érdekel? Yet Esha Rupa Matsena Naharya Hari. Krishna's not enchanted, he's not attracted by mere physical beauty. Krishnát nem lehet elbűvölni csupán fizikai szépséggel, anyagi szépséggel. Chandravali is getting ready to walk around the fire and she calls for Madhavi. Chandravali készül arra, hogy körbejárja a tüzet, hívja Madhavit. She says, Madhavi, I want you to take care of the bakul tree that I planted with a seed from Vrindavan. Madhavi, kérlek, vigyázz a bakulfára, amit egy vrindávani magból tehát egy vrindávani magot ültettem, és abból lett. Why is she saying this? What does it mean? Ezt most miért mondja? Because she's indicating that now my brother is my enemy, he wants to marry me to this nonsense Sishupal. Azért, mert arra mutat rá, hogy a fivérem most ellenségem lett, és ehhez a gazpiszkó Sisubához akar odaadni feleségül. Goddess Durga is not answering my prayers. Durga Istennő nem válaszol az imáimra. Krishna has forgotten me. Krishna megfelelkezett rólam. I should commit suicide. Most öngyilkosnak kell lennem. So she's telling Madhavi that in effect, after I die, you take care of that bakul tree that I planted with a seed from Vrindavan. Tehát gyakorlatilag azt mondja Madhavinak, hogy miután meghalok, vigyázz majd erre a fára, amelyet a vrindávani bakulmagból ami a vrindávani bakulmagból jött. And then Rukmini, she begins to cry. És Rukmini sírva fakad. She said, my dear Krishna, I was never able to really understand you. Drága Krishnám, soha nem voltam képes igazából megérteni téged. But in Vrindavan, at least you accepted me. De Vrindavanában legalább elfogadtál But engem. now you've given me up, you've gone to another place. De most feladtál, valami más helyre mentél. Now you're in Dwarka. Dvárakában vagy. Oh Krishna, how could you forget me? Ó Krishna, hogyan voltál képes megfeledkezni rólam? And then Chandravali began to pray to Agnidev, the god of fire. És Chandravali Agnidevhez, a tűzistenhez kezdett imádkozni. Oh dear fire god, you please take this person whose only shelter is Krishna. Ó kedves tűzisten, fogadd el ezt a személyt, akinek az egyetlen menedéke Krishna. Take this person to Krishna. Vidd el ezt a személyt Krishnához. And Chandravali, Rukmini, forget it, I'm not going to marry this Sishupal, I'm going to kill myself. És Chandravali Rukmini azon a ponton van, hogy hát ezt felejtsük el, én nem fogok hozzámenni ehhez a Sisupához, inkább megölöm magam. Krishna was watching all of this. Krishna mindezt figyeli, And he realizes, hey, she's about to kill herself. és Krishna rájön, hogy mindjárt megöli magát. And then Krishna recognizes, hey, it's Chandravali. És Krishna hirtelen felismeri, hogy ő See, Chandravali. Krishna had heard that all the gopis were gone.
Krishna azt hallotta, hogy minden gópi eltűnt. He'd heard the news that Radharani had committed suicide. Hallotta a hírt, hogy Radharani öngyilkos lett. But here is Chandravali. De itt van Chandravali. And then Chandravali, she begins to cry. És Chandravali akkor sírva kakad. Habahini Radhe Najadui Miladasi. Oh, my dear sister Radha, we'll never meet again. Drága testvérem Radha, sohasem fogunk újra találkozni. My dear friend Padma, where are you now? Kedves barátnőm Padma, hol vagy most? Oh, Mother Yashoda, where are you? Ó, Yashoda Mata, hol vagy most? I won't see you again. Nem fogunk újra találkozni. Oh, Lord of my life, Krishna. Ó, életem Ura, Krishna. Madam hitama arande parama ara kani asiri sarane tasimche amuhapa ume bhamara umaha padibhavamna anam. I pray that birth after birth, my eyes may attain Krishna's lotus face. Azért imádkozom, hogy születésről születésre a szemeim elérjék Krishna lótusz arcát. And she goes to jump in the fire. És elindul, hogy beugorjon a tűzbe. And suddenly, Krishna grabs her by the arm. És hirtelen Krishna megragadja a karját. And Chandravali, she thinks it's Madhavi. Chandravali viszont azt gondolja, hogy ez Madhavi volt. Madhavi, let go of me. Madhavi, engedj el. And she grabs Madhavi's hand. És megfogja a kezét Madhavinak. She feels, doesn't feel like Madhavi's hand. De nem olyan érzés, mintha Madhavi keze lenne. It's like the strong hand of a man. Olyan, mint egy férfinek a And she erős turns to keze. look at Madhavi. És ránéz Madhavira. And she sees Krishna. És Krishnát látja. And she faints in És ecstasy. elájul. Extázisban. So, many things happen. Sok minden megtörténik. And all those kings, they became very upset. Ezek a királyok kibuktak. And just like a lion takes a lamb, Krishna took Rukmini. És ahogy egy oroszlán megragad egy bárányt, úgy vitte el Krishna Rukminit. In front of all those kings, Az összes király szeme láttára. he began to drive the chariot to fight against them. Took his chariot with Rukmini on it. És elvezettek a szekérrel Rukminivel. Now, at that time, Krishna picked up his conch shell to blow it. És akkor Krishna megragadta a kagylókültjét, hogy megfújja. Because that's what you do before you fight against a bunch of kings. Mert ezt csinálod, amikor királyokkal fogsz harcolni. Now a question comes, who was driving the car? Who's driving the chariot? Most feljön az a kérdés, hogy ki vezette a szekeret. There's a lecture Srila Prabhupada gave and he spoke about this. Van egy lecke, amiben erről beszél Srila Prabhupada. He said it was Rukmini. She was driving a chariot. És azt mondja, hogy Rukmini vezette. She's a daughter of a Kshatriya. Ő egy satriya lánya. She's a tough lady. She's driving a chariot. Erőteljes hölgy. Rupa Goswami describes in this great drama, thousands of millions of these powerful kings there. Krishna's there just by himself. Rupa Goswami leírja ezt a nagy drámát, hogy ott van sok millió király, és Krishna ott van egyedül. Krishna grabs his conch shell and puts it to his lips. Krishna megragadja a kagylókültöt, az ajkaihoz emeli. And Rupa Goswami, he writes, És Rupa Goswami ezt írja. Karayuga lena grihitam nidhaya vadambuje danam kambum vrajrajnistana pana smana stimito hari jayati. All glories to Krishna, Minden dicsőséget Krishnának, who, when he picked up that conch shell and put it to his lips in the presence of all those powerful Kshatriya kings to fight with him, aki, amikor megragadta ezt a kagylókültöt, és az ajkaihoz emelte az összes harcos király jelenlétében, akivel majd mindjárt fognak küzdeni. when he put that conch shell to his lips, Krishna became stunned in ecstasy.
Amikor ezt a kagylóköltöt az ajkaihoz tette, Krishna megdermedt az extázisra. Because when he took that conch shell to his lips, he remembered the breast of Mother Yashoda. Mert amikor ezt a kagylóköltöt az ajkaihoz emelte, akkor Yashoda mellére emlékezett, kebleire emlékezett. So this is proof Krishna's not a brahmachari. Itt a bizonyíték, hogy Krishna nem mamacsári. Krishna nem brahmachari. Krishna's a mamachari. hanem mamacsári. He's very attached to his mother. Nagyon ragaszkodik az édesanyjához. So you know what happened. Tudjátok, hogy mi történt Krishna utána? defeated all those rascal kings. Krishna legyőzte az összes gaztickó királyt. And then Bhishmaka comes and he says that, my dear Krishna, you should marry our daughter Rukmini. És akkor jön Bhishmaka és mondja Krishnának, hogy hát kedves Krishna, akkor most vedd el feleségül a mi lányunkat, Rukminit. And at that time Krishna was thinking to himself, I don't want Chandravali, I want Radharani. És akkor Krishna arra gondolt magában, hogy hát én nem akarom Chandrávalit, én Radharánit akarom. Tam jivita valabam antarena Chandravali mangi kartum pravatamam papi manasam ne naparadyati yadiyam tasya sodara. But Radharani's gone. De Radharani már nincs velünk. And Chandravali is Radharani's sister. És Chandravali legalább a So testvére. if I marry Chandravali, then at least I'll be able to remember Radharani. Akkor, hogyha elvesztem Chandrávalit, legalább képesítek emlékezni Radharánira. Okay, do you remember in our last session we started with a question? Emlékeztek, az előző alkalommal egy kérdéssel kezdtünk. If Krishna really loves the Braj gopis, why did he marry Rukmini? Az volt a kérdés, ha valóban szereti Krishna a Braj gópikat, akkor miért vette el Rukminit? And so the answer is in these verses. És ezekben a versekben van a válasz erre a kérdésre. Maharaj Bhishmaka was pretty happy. He's got a good son-in-law. Bhishmaka Maharaj nagyon megörült, hogy milyen jó vejele. And he said, my dear Krishna, before you marry, we have one small request for you. Csak mielőtt elveszed őt, hát van egy kis kérésünk. Ayamiha kila kanya bandhavanam nibandaha samuchita iti lakshmikanta vigyapayami mama duhitur anugyolanganad anganayaya katam apina paryashapani sango videyaha. We have this one humble request before you marry our daughter. Mielőtt elveszed a lányunkat, Rukminit, van ez a kis alázatos kérésünk. You please agree that you won't marry any other girl. Hogy egyezz bele, hogy semmilyen más lányt nem fogsz elvenni. He's asking that to Krishna. Krishnától félünk. And Krishna, he's looking, he's thinking, well, Radharani's gone. She committed suicide. És akkor Krishna belegondol, hogy hát Radharani meghalt. He heard that all the gopis of Braj are gone. Azt hallotta, hogy minden Braj gópi eltűnt már. And Chandravali, she's directly Rukmini. Eltávozott már, és Chandravali legalább maga, Rukmini legalább maga Chandravali. So Krishna said, Tatastu, so be it, I'll accept. Így Krishna azt mondja, hogy tatastu, úgy legyen. Elfogadom. It's a great drama, isn't it? Nagy dráma, nem? Is it a nice story? Szép történet. Krishna leaves Vrindavan. Az, hogy Krishna elhagyja Vrindavanát, Radharani commits suicide. Radharani öngyilkos lesz, And Krishna ends up marrying Chandravali and taking a vow, I won't marry anyone else. és Krishna elveszi Chandrávalit, és megteszi azt a fogadalmat, hogy senki más nem fog elvenni. Bhakti Raj, is that nice? Ez jó? It doesn't sound very nice at all, does it? Nem hangzik olyan jól, nem? How is it going to be possible for Radharani and Krishna to unite together? Hogyan lesz lehetséges az, hogy Radharani és Krishna egyesüljön? So this is Lalita Madhava.
Ez a Lalita mára. This is the consideration of our Six Goswamis that they've given, how to understand Krishna leaving Vrindavan. Ez a 6 Goswaminknak a megértése arról, hogy hogyan hagyta el Krishna Vrindavanát. This is Hogyan nem hagyta el Krishna Vrindavanát. This is a very important foundational principle that we're going to speak about. Ez egy nagyon fontos, alapvető elv, amiről fogunk And our beszélni. main subject, which is the meeting in Kuruksetra. A fő témán belül, ami ugye a Kuruksetra csak találkozó. And all these topics that we're speaking today, we find in these 2 verses of the 52nd chapter, the 10th canto. És ezeket a különböző témákat, mindazt, amiről ma beszéltünk, ezeket megtaláljuk ebben a 2 versében, az 52. Before évben. Rupa Goswami came and Jiva Goswami, who could understand the meaning of the words in this verse? Bhagavan api Govinda. It was Govinda, Krishna, who directly married Rukmini. Rupa Goswami és a Goswamik előtt kiértette ezeknek a szavaknak a jelentését, hogy Bhagavan api Govinda, hogy Govinda volt az, aki elvette Rukminit. Before Rupa Goswami and Jiva Goswami, who could understand the meaning of the words Sri Matram, that Rukmini is a manifestation of Radha? Rupa Goswami és Jiva Goswami előtt kiértette volna annak a jelentését, hogy Sri Matram, Rukmini maga Chandravali. And before Rupa Goswami, who could understand the words of this verse? És Rupa Goswami előtt kiértette a jelentését ennek a versnek. Pashyatam sarvalokanam. There at that wedding, while everyone was watching, Ott mindenki szeme láttára az esküvőn, Tarkshaputra Sudam Eva. Krishna kidnapped Rukmini just as Garuda takes the nectar from the demigods. Kiértette ennek a szónak a jelentését, ennek a kifejezésnek, hogy ott mindenki szeme láttára Krishna úgy vitte el Rukminit, mint ahogy Garuda viszi el a nektárt. So our Goswamis are giving us very, very deep secret. A Goswamiaink adják ezeket a nagyon mély titkokat. Bhagavan iti Govinda. It was directly Krishna. The meaning of this verse, Krishna directly married Rukmini. Hogy a Bhagavan api Govinda ebben a versben azt jelenti, hogy Krishna elvette Rukminit. Sri Matram, and that Rukmini is one of the gopis, she's Chandravali. Hogy Krishna maga vette el Rukminit, és Rukmini pedig maga Chandravali. And Pashyatam luk sarvalokanam Tarkshaputra Sudamiva. Krishna kidnapped her along with Garuda. És hogy Krishna Garudával együtt rabolta el őt. So that's why we say these 2 verses, very nutshell verses, they contain so much deep purport. Ezért mondtuk, hogy az a 2 vers, amik ilyen magok, nagyon-nagyon sok mindent tartalmaznak magukban. Okay, Bhakta Raj, it's okay? Go. Okay. Anybody have any reflections or comments they want to make? Anybody have any reflections or comments? We'll go ahead and stop. Valakinek van valami hozzáfűzése? Nice light subject this morning. Jó kis könnyű téma volt ma. Ugye először olvassuk a Krishna könyvet általában. First we read Krishna book in general. Az egy nagyon, nagyon egyszerű ilyen mesés történet. That's a really nice like fairy tale kind of. És először nem gondol be az ember, hogy milyen összefüggések vannak mögötte. And one doesn't really think about all the connections. De nem azt mondtam? Nem tudnak, és jó szó egyenlőre. Ja, oké. All the interconnected threads. És aztán ugye állandóan cseng az ember, legalább az én fejemben ez a Jamaka, vagy a Védigyám vers. And then he reads this verse, Jamaka Vachamirigam. Szóval, és akkor az ember, egy bakta ugye előbb-utóbb akarja érteni Krisnát, meg akarja érteni. And sooner or later, a devotee wants to try to understand Krishna.
érti, hogy ez a kulcs vágyikra, hogy megértse Krisnát. We understand that this is the key to understand Krishna. És mindenképpen kell nekünk egy ilyen kulcs ehhez, hogy ki legyen bontva, ezek a történetek ki legyenek bontva. But we need the key for these leelas to be opened. És én megmondom őszintén, hogy én mindig nagyon várom, én már szerdán, már másnap várom, hogy mikor hallom a következő részt. Usually on Wednesday, I'm already very much looking forward to next Tuesday, the following part. Mert ez, hogy ez egy el van bontva, egy ki van bontva. Because this opening of the seeds or the elaboration Ez egy nagyon, nagyon fontos dolgot csinál bennem, is doing something very important for me. hogy felkorbácsolja a lányomat, hogy akarjam érteni. It makes my desire stronger to understand these things. Köszönjük szépen, mi nem tudjuk olvasni Rupa Goswamit és ennél sok minden, és akkor köszönjük szépen, hogy te összefoglalod. Azt mondod, hogy te mi nem tudjuk olvasni? Hát nem. Hát, So thank you very much because we can't read all these books, that is the English, we can't read all these books from Rupa Goswami and this. If we don't come together and hear about reality, this is reality. Ez a valóság. És ha nem jövünk össze, hogy halljunk a valóságról, then what is the hope for us in this world? akkor mi a reményünk ebben a We're just going világban? to die in that ocean of fire that Rukmini is ready to jump into, fire of Durga. Akkor meg fogunk halni abban a tűzben, amelybe Rukmini kész beleugrani, ami Durga Devi tüze. And we'll be convinced that all the problems that we have in this world, they're reality. Mert meg leszünk arról győződve, hogy ezen a világon az összes problémánk, ami van, azok a valóságok. But ultimately what Rupa Goswami reveals in Lalita Madhava, at the very end of Lalita Madhava, De végső soron, amit Rupa Goswami a Lalita Madhava legvégén feltár, that all of these things are just a dream. hogy ez az egész csak egy álom. And the reality is Krishna Lila. És a valóság az a Krishna Lila. So we need to come together and hear this on a regular basis. Ezért össze kell jönnünk és rendszeresen hallani erről. And if we don't hear the works of the Goswamis, we won't really be able to understand Srimad Bhagavatam. És ha nem halljuk a Goswamiaink szavait, akkor nem leszünk képesek arra, hogy valójában megértsük a Srimad Bhagavatamot. Without Chaitanya Charitamrita, without Lalita Madhava, Vidagda Madhava, Ujjwala Nilamani and these books, you can't understand Srimad Bhagavatam. A Lalita Madhava, Vidagda Madhava, Chaitanya Charitamrita, Ujjwala Nilamani nélkül nem leszünk képesek megérteni a Srimad Bhagavatamot. We have to take all of it, we have to take a holistic approach to Srimad Bhagavatam. Az kell, hogy egy holisztikus módon közelítsük meg a Srimad Bhagavatamot. Okay, it's time. Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta ki, Gopremanandi, Vancha Kapaladubhischa Kripa Sindhu Bheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Kodi Vaishnavrinda ki jai. Srila Prabhupada ki.